nagy szeretettel köszöntöm Önöket, illetve hát itt már a kezdés elején, bár most így már ilyen mozi sötétítés lett, ahogy kértem én is, azért pár arcot már látok, hogy azért vannak ismerősök. Úgyhogy az előadás kezdetén szeretném egyrészt megköszönni, hogy megtiszteltek a jelenlétükkel, és hogy azzal is megtisztelnének, ha megengedik, hogy tegezzem Önöket. Ez nekem így az előadás kereteiben egy kicsit a téma mélysége és bensőségessége miatt könnyebb lesz átadnom. Jó? Úgyhogy megköszönöm akkor, hogy eljöttetek, és akkor hogy tegeződhetünk. És ahogy a beharangozó videóban ígértem, egy közös utazásra szeretnélek benneteket elhívni, aminek amikor beszélgettünk, ugye a helység ugye, tulajdonosaival, és akiknek nagyon szépen köszönöm egyébként, hiszen most nekik köszönhetjük, hogy itt lehetünk, Ágneséknek, és ugye Mártinak pedig a segítséget a szervezésben. Tehát amikor ez megfogant ez az ötlet, és majd utána egy pár héttel később beszélgettünk, hogy akkor mégis mi lenne az előadás címe, hát nálam az így szokott történni, hogy akkor majd beszéljük 3 nap múlva addig, majd megjön. És ez jött címnek, hogy akkor ma, hiszen a központnak is ugye az egyik fő ugye neve a tudatosság, amit itt ebben a helységben számotokra szeretnének továbbadni, közvetíteni, és a létezésnek olyan igazságait, ami talán a mutatóban, az életetekben segíthet. Tehát nekem is azért, hogy akkor mi lenne, ha erről mesélnék, és azért is fontos, mert számomra a tudatosság kérdése az egész életemet átható fő motívum volt. De hogy miért, és hogy hogyan, és hogy akkor ezt a kis közös utazást el tudjuk indítani, hoztam egy kis filmet, ez egy 1-2 perces kis film, ami igazából bemutatja az én életemet tömören. Hogy én is ezt az utat jártam be. Jó? És akkor, ahogy majd fogjátok ma hallani, ahogy a védikus tanításban mondják, ugye a védikus tanítás lényege, hogy már az elején elmondunk mindent, tehát mondhatnám azt is, hogy az előadás címe elmondott mindent, köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Ugye egy kicsit ilyen stand-up comedy is legyen, ugye itt Nyíregyházán vagyunk, ugye én származik is most egy elég már lassan híresnek mondható hölgyemé. Szóval, igen, tehát benne van minden. Aki már ebből ért mindent, nagyon szépen köszönöm meg, hogy megtisztelt, de ez a kis videó az indulásnál, tehát elmesélné azt, ahogy én indultam. Jó, úgyhogy most megkérném akkor a kollégát, aki segít ebben, hogy indítsuk el ezt a
Nos, ez az én utam röviden. De látom nektek, hogy a tietek is ez. Egyszer csak valahogy itt találtátok magatokat. Most is itt vagytok, itt ültök. És csoda az, nem, hogy fölfogjuk és érezzük ezt, hogy létezünk. Ez a kislány itt a film végén, lehetett egy 10-11 néhány éves, és azért mondom el, hogy az én utam is így kezdődött, én pont 8-10 év körül lehettem, amikor talán nyáron, vagy bármikor, amikor ti is biztos fölnéztetek az éjszakai égboltra, és rácsodálkozik az ember erre a hihetetlen valamire, amit körülvesz bennünket. És akkor nekem is nagyon intenzíven, még ma is itt van előttem világosan ez a 3 kérdés, amit a beharangozó videóban is elmondtam, mert ezek az én életutamnak a 2 és 3 legfontosabb, azóta is önmagát vívő hajtóerői, és ez az, miért létezhetem? Ki vagyok én? Miért vagyunk itt? Miért lehet itt ez az egész? Gondoljátok el, most ezt beutaztuk, ugye ez a kis 2 percben az egész univerzumon, és már maga ez is a csoda, hogyha fölnézünk például az éjszakai égboltra, hogy mi az bennünk, ami ezt felbírja fogni. És maga az a tény, hogy érezhetjük a tudatosság és a tudatosság közvetítésével a létezésnek ezt a titkos érzetét. Tehát, hogy tudom, hogy létezek. Tudom, hogy vagyok. És ez a 3 kérdés, tehát, hogy 8-10 éves lehettem, megjelent bennem is. Majd 1-2 nap eltelt, és jött egy következő, hogy én ezekre a kérdésekre tudom a választ. Mindegyikre. Már most. Majd eltelt megint 2-3 nap, és utána megjelent egy másik nagyon érdekes gondolat, amit most indulásnak el szeretnék mondani, és szeretném, ha egy kicsit ízlelgetnétek ezt a tényt. Hogyha a tudatosságom az oka és lényeg annak, hogy egyáltalán tudok arról, hogy létezem. És a tudatosság lévén az, ami tudat. Az azt jelenti, hogy tudja és ismerheti önmagát lévén tudat. Tehát jogos volt ez az érzet ezek után, hogy ezekre a kérdésekre is abban, ahol ez megfogalmazódott, ott a válasz. Hát hol fogalmazódott meg ez a kérdés? A tudatosságban. Abban a tudatosságban, amely a kérdéseken keresztül és a létezésen keresztül azt sugallta, hogy erre választ kell keresni. Tehát hol kereshetném a választ, ha nem ott, ahol megszületett. De ha a tudatosság már most a természeténél fogva tud és ért mindent, ezért szülhette meg a kérdést, és ezért utána azt is, amit én magamban is felismertem, hogy ezekre tudom a választ, akkor, ahogy mondtam, 3 nappal, 4 nappal később jött az az érzés is, hogy akkor most miért nem tudom. Azért várok, hogy ízlelgessétek. Mi az, hogy egyrésztről tudom ezekre a választ, de mégsem tudom. És tény, hogy most is tudatos vagyok. Tudatában vagyok a létezésnek. Tehát a létezés a tudatomon keresztül tudatában nem magának, azért létezik. Ha létezik, és tud önmagáról, akkor tudja, hogy ő micsoda. Ekkor utána, nem tudom hány percig én kacagtam. Mert ez egy szarkasztikus önellentmondás. Ha meggondoltam. Nem? Viszont utána ez egy akkora lendületet adott nekem a hátralévő, most már kicsit több mint 50 évenben, hogy ez vitt végig, és az a tudat, hogy ez a kérdés, ez itt van, erre a válasz is itt van, és hogy akkor engedjem, hogy a kérdések megválaszolják
önmagukat bennem, rajtam keresztül, a létezésemen keresztül és a tudatosságon keresztül, és akkor tényleg nézem meg, hogy mit lehet ebből föltárni. És ugye a másik induló pedig ez volt, ugye a csillagos ég volt. Azért is hoztam ezt a kis filmet, mert szerintem nincs olyan ember, aki bármikor az élete folyamán legyen fiatal, mint én, vagy majd később, nyári napon, éjszaka csillagos égboltra felnézve nem érez valamiféle áhítatot és valamilyen csodát, hogy tényleg. És egy pillanatra elfelejtjük mindent. Elfelejtjük, hogy mi van az ukránokkal, elfelejtjük, hogy mi a Brüsszelben, elfelejtjük bármi mást, ami az életünknek addig olyan de komoly, nem is tudom, tényleg a legfontosabb, mi lesz holnap, hogy fogok túlélni, hogy lesz kaja, mit csinálunk, merre megyünk. Egy pillanatra, mint hogyha úgy az ember csak úgy eltűnne és belefeledkezne ebbe a hihetetlen, csodálatos, felfoghatatlanul nagy valamibe, aminek a létezésemet köszönhetem, és ugyanakkor a univerzum saját létezését és rajtam keresztül kifejezve köszöni azt, hogy én most tudatosan felfogom az ő létezését. És egy pillanatra rácsodálkoztuk, ez mindent elvisz. Mindent. És remélem, hogy most itt az előadás keretében azokat a mérföldköveket nektek is megmutatva, ami a 3 kérdés utána bennem, így belül, ez bennem mindig dolgozott utána, engem hova terelgetett, és hogy ennek az útnak egyik állomásaként most miért állok itt. Szoktam mondani másra, hogy miért én állok itt, és nem ott ülök, és miért nem valaki áll itt közületek is, mondom most ezt az előadást. Mert ez is nyilván valami helyzet, nem? Most nyilván ott is ülök, majd kiderül az előadásom végére, hogy ott veletek együtt, ott is ugyanaz a tudat ül, mint aki most itt beszél. Eljöttetek meghallgatni azt, és az hallgatja bennetek a mondandóimat, amit szeretnétek megismerni. Nem izgalmas, hogy valami ez? Gondoljátok végig. Na ezt ízlelgessétek, ez így hard motoszkány, ezzel akartam indítani, hogy lássátok, hogy mi volt tehát nekem az elindító, és ez a kis film nagyon jól összefoglalja. És ugye a másik, amiért ezzel indítottam, mert biztosra veszem, hogy amikor a bolygó megjelent az első ember, vagy akár az első élőlény, mert ha minden jót és minden jól alakul és a végére érek, addig remélem ti is megértitek, hogy minden létező, minden dolog tudatosság természetű, tehát valamilyen formában ugyanúgy felfogja a létezését és mindent vele együtt, mint most mi, a mi tudatosságunkkal. De most csak vegyük akár az ember, tehát amikor az első ember itt ezen a földbolygón, most mindegy, hogy milyen formában, hogyan, de megjelent, és ugyanígy, ahogy én, meg ti is, fölnéztek és tudatosultatok, hogy hol érkeztetek, mi van itt. Ugyanígy akár egy éjszakai, nyári éjszakán, biztos ugyanezzel az áhítattal elkezdte ő is ezt a csodát körbejárni. És azért is nem egy valós éjszakai csillagászati égboltot hoztam, hanem egy ilyet, amiben már látjátok, hogy ahogy az őseink egykor ugye a csillagképeket is belerajzolgatták, és ez már mutatja, hogy ugye abban, hogy fölfogjuk a létezést és tudatosak vagyunk benne, utána megjelenik mindannyiunkban valami még mélyebb, ami nekem is azokat a következő kérdéseket és az alapjövő válaszokat szülte, hogy nem csak fel tudjuk fogni a teremtést, tehát érzékelni, hanem ennél valami még mélyebb is történik benne, egy még mélyebb titok, és ezt szeretném nektek megmutatni, hogy a tudatosság önmagában még nem is titok. Az egyszerűen a legfontosabb rész, hogy a még mélyebb titkot föltárjátok, hogy mi az, ami a tudatosságot használva fölfogja a létezés tényét, és a létezés egyáltalán belső történését, szerkezetét, és ugye ebben a kis csillag térképben, ha így nézünk rá, már bele is kerültek, hogy nem akárkik nézték ezt a csillagos égboltot, hanem valakik, akik már az egyébként véletlenszerűnek tűnő pontokban valami mást is elkezdtek meglátni, valami mélységet. És ugrunk is gyorsan egyet, hogy ha az elődeinket
az elmúlt 8-10 évben az összes nagy civilizáció, amik ebben megfordultak, hogy ők ebben a felfogásban mit kezdtek el meglátni azok a gondolkodók, azok az értő tudatok, akik már nem csak úgy szimplán vizsgálgatták és nézték a létezést, mint ahogy mi is gyerekként rácsodálkozhatunk, és ugyanígy rácsodálkozhatunk tehát erre, hogy ez a tény, micsoda egy titok, hogy tudhatok róla és tudok a létezésemről, valami még mélyebbet kezdtek felfedezni, és ugye ebben az idézetben tömörítettem ezt össze, tehát itt most egy kicsit ilyen nagy léptekbe megyünk az idő miatt, hogy ezért ne holnap reggelig kell nektek mindent, ami nekem is ilyen belső ébresztő volt megmutatni. Ugye most vehetnénk Mezopotámia, Babilon, ugye valószínűleg köztetek többen jobban is tudnák ezeket mesélni, mint én, de mégis ugye egy nagyon fontos, ugye aki ismeri a Tabula Smaragdinát, ugye Hermes Trismegistusnak tulajdonítják, de azért rajzoltam, vagy öltöttem a két képet, hogy ugye ez két olyan minőségnek valószínűleg a találkozása kulturálisan. Az egyik már a görögökhöz tartozik, a másik még az egyiptomiakhoz. Viszont a meglátás az nagyon fontos. Tehát ahogy mondtam, gyerekként akár egy ember felismerhet, és egy nagyon misztikus érzésként átélhet, és ugye, már nyilván olvastátok, ahogy fent úgy lent, ahogy kint úgy bent. Milyen egyszerű, de milyen tömény. Ahogy fent, de része vagyok mindennek, úgy lent is valószínűleg. Van valami összeköttetés. És ahogy kint, valószínűleg úgy bent. Miért? Mert a kint az igazából bent van. Tehát ezek nem kellenek nagy iskolázottságok, hogy ami történik, egyszerűen csak egy kicsit komolyabban veszem, és átélem és megvizsgálom. Ahogy fent úgy lent, ahogy kint, úgy bent. Na most ti úgy gondoljátok, hogy itt ültök a teremben? Nem, itt ültök a fejemben. Én meg ülök a ti fejetekben. Hogyha a tudatosság történését nézzük. Felfogjátok a hangomat a beszédet, de hol? Ott bent valahol, abban a rejtélyes belső térben, ha egyáltalán az belső tér. Mert ugye az a belső tér látszólag kint is van. Ekkor már mondjuk 15 éves voltam, amikor kb. Így ezeken kezdtem el. Én is filozofálgatni. Jó? És ugye ez később a középkori Európának, ugye az összes ezotérikus tanát, mint hermetikus tanítás, azért hoztam ezt a képet el, tömöríti, ugye egyben a természet mágikus felfogását is, és ebben már látszik, hogy ezeket a minőségeket meglátó emberi tudatok már a létezésnek, ugye, én elmondtam, mélységét is kezdik a természetben meglátni. Tehát nem csak a létezés tényét, a valóság érzékelésének tényét kezdik hozzátenni mindahhoz, amit tudatosságunkkal és a tudatosság tényeként, létezésként felfogunk, hanem a dolgok természetében és a természete mögé is ugye elkezdtek ugyanúgy mögé látni azok, akik ezen mélyebben elgondolkodtak, mint én is. És egy nagyon fontos történés volt még ebben az emberiség számára, ami nem biztos, hogy mindig elgondolkodtok, az, amikor megjelent az a lehetőség, megint csak a tudatosságunk és a belső, mondhatnánk így, megértő képességünk közreműködésével, ami ugyanúgy valószínűleg a tudatosságunknak egyfajta lényegi eszenciája, hogy egyre jobban meg tud nyilvánulni a létezésen keresztül és önmagán keresztül, hogy a tapasztalatainkat, amiket a tudatossággal szerzünk, minden nap, most ebben a pillanatban is, képesek lettünk arra, hogy megosztjuk egymással. Tehát megjelenik a beszéd. Ugye most visszaugrunk, ugye az egyiptomiaknál ugye Totnak tulajdonítják, aki az írást ugye meghonosította és megtanította az emberiséget írni. Most fogadjuk el, hogy valószínűleg részben ez igaznak vehető, mert ma majd mesélek nektek, hogy azért az egyiptomi még a babiloni, meg a mezopotámia előtt is azért volt már itt a Földön egy még fejlettebb civilizáció, és igazából az abból hozzánk eljövő nyelvi és beszédkészség igazából már a későbbi emberiségnek egy átvett lehetőség volt. De most fogadjuk el, hogy olyan természetes evolúciós lépésként, hát elkezdtünk képesek lenni
nem csak érzékelni, hangok formában már így a kis közösségeinkben valahogy ezt továbbadni, hogy hogyan és mit, hanem kialakult egy nagyon rendezett formája ennek, és aznak az előbb a beszéd, majd pedig az írás, aztán ennek művészi formái. És hogy ezek a beszéd megjelenése például a gondolkodással együtt, mert ugye ekkor már ez a belső, elvonatkoztatott beszéd, ez bennem is megjelenhet, a tudatosságomnak egy új minőségéről lehetek tudatos. Tehát, hogy nem csak valakikkel beszélgetetek, hanem önmagamban is reflektálhatok a tapasztalataimra. Ez a elvonatkoztatásnak egy következő nagyon mély szintje, azon túl, amit a valóságban, akár képi formában, mint például az emberek, ugye a csillagképek formáinak a felismerésében, vagy belelátásában, vagy a természetnek az ilyen mágikusnak érzékelt formai, mögöttes, mélyebb, elvontabb érzékelésének a megjelenése, ugye életre hívott. Tehát ennek egy nagyon már sűrű és az eszenciát nagyon mélyen hordozó része volt a beszéd. És hogy ez mennyire fontos volt egyáltalán az emberiség a saját létezése formájában egy következő evolúciót lépjen. Mert a beszéddel azon túl, hogy fizikailag képesek voltunk ugye, a megszerzett tapasztalatokat továbbadni, ugye, a születés és a nemzésen keresztül, ezt már ők még nem tudták, de a létezésben, a biológián keresztül, ugye az öröklődésen megtapasztalták, de a beszéd az akkoriban olyan volt, szokták most ugye informatikusok ezt a hasonlatot használni, illetve az információtudomány szakemberei, mint most nekünk az internet. Vagy most már a mobiltelefon. Vagy most azon keresztül, amit elértek, hogy mindenkinek a zsebében volt az egész világ. Mindenhova az információ, rólatok vagy másoktól eljuthat. A beszéd egy ugyanilyen nagyon fontos információ átadó és örökítő hatású volt, és ez még jobban elindíthatta az emberiségnek az összeszerveződését és a kultúráknak a megjelenését. Majd erről mesélek, hogy ma már, amikor a tudatosságot, ami ugye egy paradox módon ugye most úgy tűnik meg kell értsük, hogy mi is az, tartalmazza magában ezeket a folyamatokat, hogy nem csak emberi létezéket hoz létre, hanem még nagyobb szervezet struktúrákat, például emberi társadalmakat is. És hogy ugye most az egyiptomiak után egy kicsit keletebbre nézzünk, ugye nagyjából egy picit egyébként korábban, mint ha most ugye az egyiptomi időszakokat vesszük, azt az időszakot. Tehát ma azt hiszük és úgy tudjuk, hogy Indiában, de az árja népek, ugye által hátrahagyott védikus tudásban, és annak is a létfilozófia, amiről indultam, a létezés misztériumának elvonatkoztatott tudatosságon keresztül felfogásának sűrített tudásában ezek az upanisádok. Találtuk egy ilyen kijelentést, ami nekem nagyon-nagyon fontos momentum volt, amikor ezzel elsőnek szembefutottam. És szeretném, ha egy kicsit ugyanígy, mint az első gondolatémat, ízlelgetnétek ezt a mondatot, mert ugyanazt jelenti, ahonnan elindult. Ismerd meg azt, ami által minden mást megismersz. Ezt az upanisádokban, ebben a Taittiriya Upanishádban egy apa mondja a fiának. Ugye most így jöttünk össze, most én mondom ezt el nektek, de még akkoriban úgy néz ki, hogy kulturálisan, már a beszéd jó voltából, ezeket a mélységeket apáról fiúra ugye adták. Egyébként nyilván ez most is így megy, mert én is emlékszem, hogy az édesapámmal később majd nagyon mély beszélgetéseket folytattunk, és meghatározóak voltak az ő gondolata és az életemben később, meg ő terelgetett, hogy merre keresgéljek. Mindjárt mutatom is, hogy ezek hogy vezettek például a fizika, mint megismerési rendszer felé. De ez egy másik nagyon fontos üzenet volt, ami ugyanazzal csengett össze, amit indulásnak elmondtam nektek, ami bennem is 8-10 évesen megjelent. Ismerd meg azt, ami által minden más megismersz. Ezzel kezd. Tehát ennek a mai előadásomnak is igazából ez egyik legfontosabb mottója, hogy ha ti bármiről szeretnétek bármit tudni, akkor azt ott kell kezdeni, ahol az egész kezdődik. Vagyis, ami egyáltalán számotokra bármelyik a tudását megismerhetővé és felfoghatóvá teszi, vagyis
önmagatokból, vagyis a létezésetekből, és azon belül is a tudatosságból, hiszen ez ott született meg. Ugye most nem hoztam el diában, tehát fogok idézni olyan idézeteket is, amiket nem tettem ki diára, de most elmondanám, ugyancsak a védikus tudás egyik fő tanítása, azon túl, amit most itt olvastam, hogy minden tudás és minden tapasztalás a tudatban szerveződik. És éppen ezért a tapasztalás és a tudás más a különböző tudatállapotokban. Ez már kicsit még mélyebben hatol. Mert ebből már megjelenik valami, hogy a tudatosságnak vannak fokozati állapotai. Ti is tudtok róla, igaz? Na most eltelt lassan fél óra, és remélem még mindig éber tudatban vagytok. De ha nem, amikor hátsó sorokban ők egy kicsit távolabb vannak, akkor már lehet, hogy ők alszanak. Viszont már akkor egy másik tudatállapot, és ők valami teljesen más tapasztalnak. És ezt is megértétek. Tehát egy ember is megtapasztalja, az éber tudatban megélt ilyen nagyon érdekes létfilozófiai érzeteket, gondolatokon túl, hogy aztán éjszaka meg majd az álomvilágban mikkel találkozik, mint egyébként ezek a mágikus rajzok nagy része, hogyha ugye ezekből a kultúrákból veszitek, hogy nagyon sok ugye pont az álmok világából táplálkozott. Tehát azok szolgáltatták az első ilyen mélyebb, ilyen elvontabb meglátásokat, ami aztán majd az éber tudatban is visszatükröződhet. Szóval a védákból egy másik nagyon fontos útmutatót is kapunk, hogyha a tudatosság, mint a létezés titkának egyik fontos belső magja hordozója, saját létezésemnek is a belső titka, ha meg szeretném ismerni, hogy azt is tudni kell, hogy a tudatállapotok azok változhatnak. És hogy ez a tudatállapot, ez lehet, hogy csak egy. A mennyiből. Ismerek hármat. És akkor itt már látszik, hogy akkor a tudatosságnak és a létezésnek lehetnek síkjai, lehetnek összetevői, amik valójában azokban a kérdésekben, amit én is nektek megfogalmaztam, visszatükröződtek. Tehát azért kell megismerni, mert a tudatosság nem csak ennyi, amit most éppen éltek. Megint megállok, hogy tudjátok egy kicsit. És ezek 7-8 ezer évvel ezelőtti meglátások. És miért történhettek meg? Mert ennyire természetesek, lényegbelátó és eszenciálisak mindenki számára, egy kicsit így most itt együtt leülünk, félretesszük egy kicsit mindent, és egy kicsit mélyebben beleengedjük magunkat a létezésnek ebben a nyilvánvaló, de mégis mély, egyszerű dolgába. És akkor, ahogy ígértem, mérföldkő, ami majdnem ugyanazt tükrözi, ezek a tudások, ahogy mondtam, nyilván hömpölyögnek egymásnak beszéd, és már utána nyomtatás formájában, tovább korokról korokra átadott meglátások formájában, de még erre sem volt szükség, mert még egyszer mondom, bárki, aki tudatára ébred, és ezért a létezésének és a létezés tudatára ébred, önmagán belül ennek a titoknak a mélységébe beleláthat és rázmérhet. Mindegy, hogy ismeri a korábbiak ugyanilyen meglátásait, vagy sem. De azért mégis, ugye, egy másik általatok is jól ismert filozófust, és egyben ugye akkor természettudóst, ugye René Descartes-ot idézném, ugye gondolkodom, tehát vagyok. Ez megint csak egy nagyon fontos visszacsengés volt az életemben, és amikor már majd középiskolás koromban, egyrészt matematika keretében, illetve filozófia keretében, ugye az ő világlátását és filozófiáját megismertem, és hogy ő is, bár a matematikája révén olyan eszközöket adott a kezünkbe, amelyen az anyagi világ olyan mélységei tárhatók fel és ismerhetők fel, de hogy még ő is ezen túllátott, és saját maga számára is, és mindenki számára megfogalmazott valamit, hogy azért jó, hogy a világot kezdjük egyre jobban megérteni, ennek van haszna, de soha ne felejtsük el a mélységet. És ugye, aki ismeri ennek a latin verzióját, biztos ismeritek, cogito ergo sum. Most a tehát a latinban, ugye általában erre fordítják, de aki beszéli a latinból leszármazott bármelyik nyelvet, ugye például akár az angol is ilyen, ugye a cognition, tehát ugye ebből a latin szóból vándorolnak át jelentésileg ugye
ehhez a nyelvcsaládokhoz többek között tartozó nyelv, akkor tudjuk, aki beszél amúgy a cognition, abban van valami mélység, az nem csak a gondolkodásra utal. A cognition az észlelő, felfogó észlelést is jelent, tehát felfogás, észlelés, amiben van értelmezés, felfogás. Tehát bár DK-t lehetséges, hogy csak a gondolkodására utalt, amikor ezt megfogalmazta, de én kísérlem, és azt mondom, hogy szerintem egy kicsit nála is azért ott volt mélyebben. Ma már nehezen tudnánk vele beszélgetni, de én mivel hasonlót jártam végig, azért, mivel nem is megjelent, tehát biztos, hogy neki is megjelent, hogy a gondolatainak felfogási képessége mögé is érzékelt. És amikor ezt megfogalmazta, hogy cognition, tehát hogy cogito ergo sum, abban benne rejlett valahol az is, tehát hogy értő, felfogó észlelés. Felfogó észleléssel tudom, hogy vagyok. Ez a tudatosság. És ebben már elkezd derengeni az a mélység, ami tovább vitt engem is, hogy a tudatosságban tehát berejlik valami, a felfogó képesség. Felfogó képesség. A tudatosság önmagában érzékelésre való képesség, amihez tartoznak érzékszervek és a többi, és a többi. De ha a létezést tudatosan fel is akarom fogni, tehát hogy amit érzékelek, azt felfogom, tehát ténylegesen tudom, hogy mi az, amit érzékelek, ami nekem is ugye abban a válasz gondolatban megjelent, hogy ezekre a kérdésekre tudod a választ. Miért? Mert a tudatosság tehát magában rejt valami még mélyebbet, egy felfogó képességet is. Ami már a létezéssel a tudatosság együtt tudom, hogy megjelenik. Tehát egy gyerekként hiába én nem tudom szavakba önteni, hogy mi az, amit látok, nem tudom anyámnak megmondani, hogy az ott kutya. De fel tudom fogni. Érzékelem. És ha nem tudom elmondani, akkor mit fog csinálni a gyerek? Tehát akkor elmutogatja, mint valószínűleg a korai elődeink. Tehát aki kereső, és remélem, akik itt ülnek, és nem most valahol Tesco-ban éppen nézik, hogy mi a legolcsóbb áru. Itt lehet egész Nyíregyházan, de miért pont ti ültök itt. Hát azért már ti is elgondolkodtatok biztos ezeken, és ti is az életutatokban belefutottatok hasonló ugye, gondolatokba, hasonló inspiráló dolgokba, amiből én most csak kiemelem a számomra fontosakat, mint mérföldköveket, hogy lássátok, hogy engem mi hogy vitt odáig, amit aztán majd a végén záró gondolatként megosztok veletek. Tehát ebben nagyon fontos azt meglátni, hogy a tudatosság önmagában, még ha a létezésnek valami nagyon fontos eszenciája, hiszen a létezés tudatosság nélkül tehát nem létezik, mert nem tud róla. Tehát ha olyan tudatosság, ami érzékelni tud valamit, azt, hogy valami létezik, akkor bármi létezhet, amivel nincs tudatosság, ami azt felfogja, tehát akkor nem létezik. De van benne valami mélyebb még, mert az érzékelés képessége magában nem elég. Amit érzékelek, fel is kell tudjam fogni. Ugye ezt most azzal hasonlóan szoktam elmondani, akinek van esetleg már ilyen önvezető autó, ezek a modern autók, hogy abban a szenzor, az csak azt tudja megcsinálni, hogy oké, érzékeli infravörös tartományban, hogy például este valaki kilépett a járdán és elkezd nekünk pittyegni. Az egy szenzor, mint ez a kis szenzor itt, ez az érzékelő szenzor, amit úgy hívjuk, hogy szenzor, a fülem. De ha a szenzor mögé nem lenne betéve az autóba egy kis logikai áramkör, figyeljetek a szavakra, logikai áramkör, ami az érzékelést, mint információt képes feldolgozni, és felfogja, hogy mi az ott. Tehát ha ez nem lenne mögötte, akkor érzékelne valamit, de mivel nem tudja, hogy az, amit érzékel, az most mégis micsoda, ami a logikai áramkörből ugye bele van húzolozva, be van neki tanítva, akkor nem is pittyegne. Ha csak azért pittyeg, mert fel tudja fogni, hogy ez olyan dolog, amit neki megtanítottak, az értelme, a belső kis logikája fel tudja fogni. Tehát, hogy átérezzétek, hogy a tudatosságban van valami következő mélység,
ami úgy néz ki talán még eszenciálisan még a tudatosság tényénél is, és létezésénél is. És ez főleg, akik ugye a tudatosság miben létét igazságát, és ezért a létigazságot kutatják, már jó, ha az elején ezt elkezditek ízlegetni és fölfogni. Mert valójában ez lesz majd az, ami megvilágosító jellegű lesz, nem maga a tudatosság. Hanem ez a belső, a tudatosságon keresztül működő felfogó képesség is. Hogy amit észlelek, azt fel is tudom fogni, tehát értelmezni tudom valamilyen belső folyamattal. És akkor itt jön életem egyik másik legmeghatározóbb alakja, ahogy mondtam, édesapámmal beszélgetve, kérdezgettem tőle, hogy apu, tudsz-e valakit, aki szerinted mindent tud? Elmondtam neki ezeket a kérdéseket. Azt mondta a fiam, hogy én ebben nem tudok sokat segíteni, de amikor az egyetemén jártam, tanítottak nekünk egy Einsteinről, fizika szakos volt apukám, és őről azt mondták, hogy ő már majdnem mindent tudott. És élete végén azt kereste, amit úgy hívunk, hogy a világmindenség teljes, mindent leíró, és mindennek az értelmét feltáró végső igazság, amit ő abban határozott meg, hogy a létezésnek meg lehetne határozni egy egységes, végső leírását, egyesített elméletét. És ez akkor nekem, a kis 10-valány éves szívemben, ez egy akkora meleg robbanást okozott, hogy végre találtam valakit, aki ugyanazt kerestem, mint én, és akkor mindent akartam tudni Einsteinről. És belefutottam az ő gondolataiba, amelyek megint csak nagyon melegen érintették a szívemet, mert ezek a gondolatai neki már élete végének azon utolsó szakaszaiból származik, amikor tényleg ő is a saját felfedezésein keresztül, amikor már a létezésnek nagyon nagy mélységeibe belelátott, ugye a kismerő munkásságát, most ebben nem megyek bele, ugye a téridő rejtelmény, ő megfogalmazott két ilyen nagyon fontos kérdést, ami most az emberiségnek éppen annyira fontos, például a problémák kezelése szemszögéből is, mint a mi kis utazásunk szemszögéből. Ugye már nyilván olvastátok, de azért olvasom, mert ezek számomra mai napig szintén vízhangzólag, ébresztőleg hatnak mindig. Tehát az emberiség egészen addig képtelen lesz megoldani a problémáit, amíg rá nem jövünk, hogyan gondolkodunk. Ez a mai korszakunkra éppen úgy talán megint relevánsan alkalmazható. Most is elvégben sok problémával szembesül az emberiség. Ő is ugye a saját létezési szemszögéből ugye a végső választ kereste, ami neki idézőjelben jó probléma, és ő is meglátta, mint mindenki más. Ahogy mondtam, csak nagyon egyszerű józanész kell hozzá, amit ő is mindig szorgalmazott, hogy valószínűleg az a bennünk működő valami folyamatot kéne nagyon jól megérteni, ami által én egyáltalán a létezésnek, a világnak és a titkait felfoghatom. És ugye, amit már láttatok az előző idézetekből, nála is visszatükröződik, a legfelfoghatatlanabb a teremtésben, hogy ember észre felfogható. Amivel én is kezdtem. Hogy látszólag olyan hatalmas, hogy felfoghatatlan, de érzem, hogy fel tudom fogni. Ugyanaz a szarkasztikus. És tudom, ő is úgy kacagott ezen, a kismér az életútját. Tehát ezen, mikor ezt ő is így kimondta, percekig nevetett. Vannak felvételek róla. Hogy egyszerűen ez egy ilyen egyből nevetésre sarkalló gondolat, hogy akkor mégis mit is akarunk? Úgy néz ki, hogy mindent tudunk, de akkor még keressük, amit tudunk. Mi ez a bennünket mozgató valami? És hogy ezek tartogatják az összes problémákra valószínűleg a kulcsot. Jó? Következő. Itt már megyünk a mai korba. Ahogy mondtam, megugrásokkal megyünk, hogy lássátok, hogy jutunk el oda, ahol én is aztán ezek fényében az összképet megláttam. Ez Max Planck, ugye a kvantummechanika Einsteinnel együtt ugye egyik megalapítója. Nagyon szeretem ezt a kis idézetét, mert valami nagyon mélyet ugye ő is ezen keresztül meglátott, amikor már a létezésnek a végső lényegi alkotóit ugye kezdtük megismerni, ami arra ad választ, hogy ez az egész mitől létezhet. Ugye ez az anyagnak már ahol elindultunk, láttuk a korokon keresztül, görögök és a többi, ők is ezeket vizsgálgatták, ami a lehetőségük keretein belül voltak. Itt már ugye jelenkorban az érzékszerveink kitágítható,
És a tudatosságnak ezen keresztül látszik, megkezdenek megjelenni, és a felfogásnak olyan mélységei és olyan szintjeit mondtam a védákból, hogy a tudat és a felfogó képesség a tudat állapottal, az észlelés lehetséges állapotaival változik. És úgy néz ki, hogy a létezésben, a finom anyagi szerkezetben is van egy olyan belső értelem, amit pedig ugye a kvantummechanika ismeretével kezdtünk föltárni. És ugye, most arra is olvasták, ugye az ő meglátását, ami tömören tartalmaz az egész saját életútjának a legeszenciálisabb végpontját, hogy mindent, amit addigra megismert, és ugye korszakalkotó a mai tudományos megismerésünkben, ebben a legfontosabb üzenetben összecsomagolható, hogy az egész mögött ugye egy tudattal bíró létezést kell feltételeznünk, és ez az elme nem más, mint a látható anyagok létrehozó mátrix. Itt már megjelenik egy nagyon érdekes fogalom, amiről majd egy kicsit mindjárt részletesebben beszélek, mert ma már ezt a mátrixt meg is lehet határozni. Ugye egyébként latinul ugye az ősanyag, tehát az őseredet, ugye még a jelentés a mátrixnak. És akkor hozok egy harmadikat, ő magyar volt, akit a tudatosság tudományos és a fizika tudományán keresztül, tehát főleg a kvantummechanika által a létezés lényegi, mozgatórugói, építőelemének a megismerése szemszögéből, amit a fizika tárgyér ideértünk, föltárt, kezdve, tehát végig azokon a korokon keresztül ugye a görögök, ez mind ugye a létfilozófia saját története, beletorkolva a fizikába, mint mai tudományba, ami tehát nekem is, édesapám kutatásának megfelelően, egy hatalmas nagy, ilyen megvilágosító jellegű felismerés volt, hogy van olyan tudás, ahol esetleg ezekre a kérdésekre valóban a választ megkapom, és visszaigazolódik, hogy miért tudom azt, amit tudom. Valójában tényleg tudtam ezekre a választ. És ugye, tehát a többi ilyen kolléga, akik a kvantummechanikában mélyre ásták magukat a tanulmányaik miatt, és utána meglátják ebben a tudatosság létére vonatkozó nagyon fontos üzeneteket, mint ahogy Wigner, aki ugye a modern kvantumelméletnek az egyik legfontosabb, ugye Nobel-díjas alakja, és ugye ez az idézete kevésbé talán ismert számotokra, de nagyon fontos. Tehát a tudat kvantumfizikai értelmezése, ami azt jelenti, hogy amikor a világról a szokásos, objektív módon, amit eddig a tudomány képviselt, fel akarok tárni valamit, hogy abból már nem zárható ki a tapasztaló, a tudat, az alany. És hogy ennek a lényegi végső üzenetét, ugye Wigner volt az egyik, aki a legmélyebben meglátta, hiszen ő látta meg, és alkalmazta elsőnek azokat a nagyon finom, mély matematikai struktúrákat, amelyekkel például mai napig, ugye az anyagot alkotó végső, a mai ismeretünk szerint végső, úgynevezett elemi részecskéknek a sajátságait és viselkedését értelmezni tudjuk. Ugye aki esetleg jártas ebben a szakterületben, ugye a csoportelméletet ő alkalmazta elsőnek, matematikai módon az elemi részecskék, akkor már sok-sok ugye megismert családjainak a rendezésére, és ennek a mélységnek a tudatában fogalmazza meg ő is már a élete vége felé, amikor a lélek és az anyag mélységeit kutatta. Ezt a mondatot, ezt megint felolvasnám, mert ez számomra is egy nagyon fontos végső útmutatás volt, amikor már ezt én is tanulom. Mert ezzel én is akkor találkoztam, amikor már ezt én is tanulom. Tehát az egyetemen. Maradandó figyelmet érdemel, hogy éppen a külső világ tanulmányozása vezetett arra a következtetésre, hogy tudatunk tartalma végső realitás. Ennek fényében az a kérdés, hogy a külvilág létezik-e, teljesen lényegtelen. Erre az utolsó mondatra figyeljetek. A tudatosság elsődleges realitás. Többen ezt úgy fogalmazta meg, hogy onnan indul minden, hogy egyáltalán, mint egy lámpa, tudatomnál vagyok, és tudom, hogy létezem, tapasztalni tudok, tudatos benyomásaim vannak, és ezen keresztül van benyomásom minden másról. Tehát minden más, beleértve az egész világot, ehhez képest másodlagos, sőt, elhagyható. Miért? Mert hiába létezhet itt ez az egész univerzum, ha nem csatlakoznom hozzá valami, ami ezt képes
érzékelni. Vagyis valami, ami tudattermészetű. És ahogy az előbb utaltam rá, nem elég a tudattermészet, kell valami még mélyebb, hogy amit érzékel, fel tudja fogni, hogy mi az. Van benne értelem. Intelligencia. Intelligens tudatosság. És ugye ő is élete végén ezt kezdte el vizsgálni. Nem véletlen, hogy ezek a természettudósok egész életútjukat leszámítva egyébként, de ezekre a mélységekre eljutva valamilyen szinten Einstein úgy fogalmazott, természetesen Isten hívő lesz. Figyeljetek a szóra. Természetes. Oké? Tehát nem az, hogy valami valláshoz kapcsolódott, és akkor azért, mert ott arról beszélnek, ami ő is átélt valami misztikus élmény, hanem maga mindez az út és az a tapasztalás, és ami a végső, belső, minden, amit megismert, felismert, összeállt benne egy végső, együttes értelemmé, számára egy ilyen megvilágosító aha élményként összeáll, az egy olyan belső, határtalan, mindenre kiterjedő érzést hordoz a tudatában, ami miatt tudja, hogy van valami, aminek ő is része, és ő is az, de ami jóval nagyobb mindennél, mint amit egyáltalán felfogni is tudunk, és annak léte az oka mindennek, hogy egyáltalán létezhet, és hogy az a valami egy lényegű azzal, amit én úgy élek meg, hogy tudatosság. Sőt, még mélyebben egy lényegű azzal, ami ezt a tényt fel tudja fogni, a felfogás, a felfogó képesség, valami mindenre kiterjedő intelligencia, értőképesség, ami nem csak az én sajátom, tehát nem én rendelkezem vele. Én ezzel csak osztozom, ebben csak részesedek. És ugye ez mindenre kiterjed. És minden hordozza, azért tudjuk egymással megosztani ezt az érzést, hogy az asztal létezik, szétsugározza, ugyanúgy abból a létezésből áll, ami tudat és intelligencia tartalmú, és találkozik egy másik formai létező, ami ugyanabból van gyúrva, és kölcsönhatás jött létre köztük, és egy közös, megélt lét, tudat, tapasztalatban létezés élményt hozhatnak létre. De ez mind tovább is ugyanabban történik. És ő is tehát meglátta ezt, és ez egy nagyon-nagyon fontos az utolsó, mert ez így egyből mindent, ami ott van kint, azt úgy lekapcsolja, hogy lehet, hogy eddig akkor részben csak, nem azt mondom, hogy rossz irányba néztél, csak a lehetséges irányok egyik irányába és felébe néztél, és talán inkább oda kéne fordulni, és azt kellene akkor még jobban megvizsgálni, ami az elsődleges, ahogy ő is mondta. A végső és egyben kiindulási realitás, onnan minden indul, és onnan minden is végződik, ahogy az én gondolataim 8-10 éves koromban. És ez pedig a tudatosság. És valami mélyebb a tudatosságban, ami, ahogy mondtam nektek, felfogó képességet is ad. És ahogy az eddigeket végigvettük, összefoglalva, tehát mindazt, amit 10 évben az ember bejár, összefoglaljuk, ugye, mai tudásunk szerint, hogy mi kell ahhoz, hogy a létezésen tudatára ébredjek, hogy abban rétegek vannak, a létezésnek rétegei vannak, ezek a rétegek belső szerveződést hordoznak, belső struktúrát, ezt mind ugyanazzal a minőséggel, amivel a létezésen tudatára ébredek, a tudatossággal fel is tárhatom, ez a tudomány ma, és ezzel elmentünk egy nagyon mély végső valóságig, ahol már a legvégső alkotó elemeket vizsgáljuk, ami meg kiderül, hogy túl van az anyagon. És aminél azonnal megjelenik az a felismerés, hogy ez visszafelé is igaz, tehát, hogy amit eddig én kint láttam, és amit anyaginak érzékeltem, az valami sokkal mélyebb, belsőleges valamihez kapcsolódik, amit én úgy élek meg, hogy tudatosság és felfogó képesség, és ezért abból a nézőpontból is ezek szerint levezethető, vagy le kellene tudni vezetni a valóság és a létezés tényét. Ez meg a tudatelmi megközelítés. És ez végig kísér az emberiség teljes tudásszerveződését. Lesz időszak, amikor az az oldal dominál, lásd most, és utána egyből teret ad majd a másik oldalnak, ami pedig igazából mindig is ott volt, vagy a háttérben, vagy az előtérben, és akik egy kicsit ennek az igazságnak így a józan észszerű
tényállására ráébrednek, mindegy, hogy hány éves, ez nem kell iskolázottság, ennek a kettőnek az egységét akár már korán felismerhető, hogy ezek szorosan összekapcsolódnak. Hogy a létezésnek igen lehet egy külső megnyilvánulása, amit anyaginak érzékelek, de hogy egyáltalán azt is érzékelsen, van valami belső, mélyebb, ami pedig meghaladja, túl van azon, amit anyagnak gondolunk, és ugye ez, amit a kvantumfizika, hogy Wigner is rájött, hogy azok a pici-pici kis energiaoszcillációk, ugye már addig Einstein ezt bemutatta, azok kiderül valami olyan alkotóanyagból vannak, ami már nem anyagi, sőt, csak nem is energiatartalom. De akkor miből állnak? Hogy ezt megértsük, megmutatom nektek a legmodernebb ismeretet, jó? Itt látjátok mindazt, képi formában is, amit az előbb elmondtam, ami az összes fizikust, vagy aki az anyagelmi megközelítést követte, ráébreszti, hogy akkor milyen lehet a végső alkotó minőségnek a természeten. Ez a modern fizikának az útját bejárt végső pontjai. Itt látjátok az elemi részecskéket, ahogy Wignernek a technikájával a csoportelmélettel össze tudjuk egy nagyon szép mátrixba, figyeljétek, egy mátrixba, és egy rendezett táblázatba kapcsolni, és köztük nagyon szép transformációs formulákkal, hogy juthatunk egyikből a másikból, mint a természetben úgy láttuk, hogy kölcsönhatnak egymással a részecskék. És hogyha ezt mind szeretném egyesíteni, valami olyan végső lényegi dolog tulajdonsága és természetének az ismeretében, amit Einstein szeretett volna, akkor egy ilyen objektumra jutunk. Ez ma az elméleti fizikában egy elemi részecske, vagy egy elemi valami belső világ lényegét kifejezni képes, és a minőségeket hordozni képes elemi pont, ami látjátok, hogy biztos, hogy nem pont, ahogy még mondjuk Euklidész látta, mert belső struktúrája van. Tehát van belső világa annak, ami kívülről csak egy pontnak látszott. Kicsit figyeljétek, jól néz ki, nem? Ez egy 6-dimenziós téridő objektum, amit csak jelen pillanatban a matematikán keresztül, a matematika szemével látjuk, és még jó sokáig ezt fizikailag objektív kísérletekkel nem fogjuk tudni bizonyítani, azért egyes fizikusok nem fogadják el, mások pedig igen, mert viszont ebből az kis elemi összecsomagolt valamiből az összes tízzelévnyi tudás, beleértve mindent, amit ma a modern fizikában már még hozzátettünk, amiket itt láttok már öntömörön, ebből mind kicsomagolható. Tehát ebben, mint egy információ hordozóba, belesűríthető, és nincs csak a téridőnek, úgymond a struktúrában, hogy Einstein szerette volna, nem csak a geometriájában, hanem hogy ilyen csavarodások is vannak benne, ezt úgy hívjuk, hogy topológia. Ebben mind belesűríthető, és ebből a matematikában ismert formában bármi kicsomagolható, és visszakapjuk mindazt, amit a teremtésben eddig látunk. Tehát megkaptuk azt a közös nevezőt, amiben elviekben minden megismerhető, és a minden megismerésnek a forrása, eredeti célja. De akkor mi is ez? Mi ez a valami? Mivel láttuk meg? Matematikával. Matematikával. És akkor itt jön egy nagyon fontos következő, ne égyetek meg, jó? De ezt mindenképpen akartam nektek hozni. Tehát ebben meg bele van sűrítve mindez, amit eddig beszéltem, most már így egy órája. Úristen, már egy órája beszélünk? Amikor érdekes a téma, ugye gyorsan telik az idő relativitására. Na, tehát matematikával mindenki, akit az előbb idéztem, mindenki, a legelsők, akiket most történelmileg így be tudunk azonosítani, és tudjuk, hogy az általuk meglátott tudás korszakalkotó, korszakokon átívelő volt, emberiséget formáló hatása volt. Görögök, egyiptomiak, Hermész. Mentünk tovább. Mindenki korának legnagyobb matematikusa is volt. Ez egy olyan elég érdekes fejlemény, nem? Tehát, hogy amikor a világot a lehető, akkor a lehető legjobban úgymond megértette és felfogta, megjelent benne valami olyan képesség is, egy olyanfajta látásmód, aminek mintha lenne egy saját nyelvezetés, és ami mai napig csoda még a matematikusok előtt is, mert mai napig nem tudjuk, hogy végül is mi a matematika, miért működik. Hát én elárulom nektek, már az utolsó 20 éven meg nekem erre ment. Tehát amit eddig elmeséltem, az volt az életem első 30 éve,
és az utolsó 20, és abból is az utolsó 10 pedig ez a néhány képlet, ugyanis ebből itt ezt a részt még egy kollégám alkotta, de itt, amit már lent látok, ezt már én alkottam, és ugye látszólag, hát ez nagyon könnyű, ezt is le tudnátok írni biztos egyébként, ha tudnátok, hogy ezek mit jelentenek, igaz? Nekem ez 10 évbe került. Úgy, hogy már meditáltam, ezeket mind tapasztaltam, tehát tudtam, hogy mit keresek, de hogy lássak az egyes tudományterületek és a fizikán belül a fizikában tükröződő értelmező képesség a matematika mélységére, tehát ez nekem is idő kellett. És ugye ebben, figyeljetek most ebben a legnagyobb akadály nem az volt, hogy erre nem jöttem volna rá már 20 évvel ezelőtt. Tudjátok, hogy volt a legnagyobb akadály? Az, amit ti is megkaptatok, és ezért kell odafigyelni. Hogy azt mondták, hogy ezzel nem érdemes foglalkozni. Mikor én tanultam matematikát, vagy fizikát, ez volt az egyik, aztán egy nagyon jó kiindulási pont, de erről nem tudunk semmit. És ha meg szeretnénk ismerni, akkor nem tudunk vele csinálni semmit, mert ez mindig a semmi. És te is tanultátok, aki érettségizett, hogyha ezt ráadásul még úgy írom, hogy 1/0, ami egyébként egy meghatározhatatlan valami, ami minden magába tud foglalni a végtelen, na erre meg azt mondták nektek, hogyha véletlenül ilyet felírsz, akkor még meg is buktok. Emlékeztek erre? 1/0, na ezt fel ne írt, már meg is buktál. Na most figyeljetek, nagyon jó, mert ez nekem 10 évembe került, és ugye erre találjak egyáltalán úgymond segítséget, hogy más foglalkozott erre, nagyon nagy támpontot nem is találtam, mert hogyha a legősi tudáson vissza akarok nyúlni, akik már ezt valószínűleg megláthatták, ez a védikus tudás, mindjárt azzal az államok mondandóban, kiderült, hogy ahol most ezt őrzik, ti ezt úgy tudjátok biztos, hogy India, oké? De ez csak egy fedősztori, jó? Ha van kérdés, van, akkor kifejtem ezt bűnökben. Indiában minden a Védához tartozó tudáson kívül egyetlen egy dolgot nem őriztek meg. Mit gondoltok, mit nem őriztek meg a kollégákok? Minden más Védát hangú formájában folyamatosan őrzik, megőrizték. Egy tudást valahogy elfelejtettek. Kitippel, mi az, amiről ők is megfelelkeztek? Azt elfelejtették megőrizni. Mi lehet ott? A védikus matematika. Egy dolog maradt belőle, figyeljetek, egy Brahma Gupta nevezetű, ugye a Gupta időszak, Indiának a aranykora, sok ezer évvel ezelőtt, az első nagy matematikusnak tartják, és utána onnan jönnek a számaink, onnan veszik át az arabok, mindenki onnan veszi át a számfogalmat, és tőle eredeztetik, hogy ő volt az, aki megadta nekünk ezt az objektumot, és ugyanis elégül nagyon sok műveletet, nagyon elvont műveletet nem tudunk elvégezni. Nem tudunk rájönni, hogy vannak negatív mennyiségek például. De itt a valóságban ritkán látnánk ilyeneket, hogy mi az, hogy negatív. Itt minden tele. Minden pozitív. Oké? Hásunk egy üreget, na az mondhat valamit, hogy van valami hiány. Oké? De az nem minden nap hásunk üreget. Oké? Viszont ő, aki úgy néz ki, hogy még ismerhetett ebből valamit, ő adta meg nekünk ezt, hogy a nulla az megismerhető, és hát itt látjátok, hogy mivel ismerhető meg. Tehát ez itt a tudatosság, az önmagát észlelő és felfogó képességre képes intelligenciának a matematikai egyenlete, ami egyébként az összes ma ismert matematikának ugye a gyűjtőfogalmát is megadja, az a nulla, mert ezek mind egy fő matematikai ág, aki tanult ilyesmit. Mindegyikét. Ebből felépíthető az egész analízis, ebből ugye a geometriának az a része a topológia, ebből pedig az egész geometria rész. És itt látjátok, hogy mit fejez ki ez a kettő sor itt így. Ezt fejezi ki. Topológiailag és geometriailag. Hogy ebbe belezárva egy olyan érdekes, csak ezzel látható elvont objektum van, amilyen kívülről és belülről is ugye egymásba bújik, csavarodik, és ami bent van, az kiderül, hogy kint is van. Figyeljetek, ami bent van, az kiderül, hogy kint is van, ami meg kint van, az kiderül, hogy bent van, mint ahogy itt is. Jó? Erre biztos hallottatok már, hogy ez a topológikus
ugye Möbius szalag, ez meg ugye a háromdimenziós formája Klein-palack, és ez nem csak érzékelésre, hanem felfogó képességre is alkalmas, intelligens tudatosságnak a matematikán keresztül megfogható ugye, modellje. És ugye, aki olvasta rólam azt a kis történetet, hogy miért is vagyok most itt, hát ez az a bizonyos holomátrix elmélet, mert ez, hogyha belehelyezem a kvantummechanikába, akkor ez a kvantum információ holografikus tárolását és kiolvasását leíró egyenlet annak leglényegesebb gyűjtőformája, mint minden hordozó információ a nulla, ami kiderül, hogy minden információ forrása. Tehát ez nem egy üres semmi, hanem potenciálisan minden. És ugye ezt fejezik ki ezek a kibontó algoritmusok, hogy ebből potenciálisan tényleg minden kibontható. És ugye ami látszólag fizikainak tűnik, az látszólag belső, mentális, információfeldolgozó folyamatoknak fog tűnni. Tehát, hogy a valóság lényegi természetében már anyagnak látszik, de információ jellegű, és az információ pedig csak akkor létezhet, ha van az őt létrehozó és feldolgozó folyamat, értelem és tudatosság. Ez pedig a önmagát tudatosan felfogni képes nullának az egyenlet. Ez itt azt írja le. Ez itt ugyanaz, csak már egy algoritmusként, amitől a másik oldalon. Tehát ez a valami fel tudja fogni a nullát. A nulla pedig ki tudja fejezni ezt. Na most, valójában, bár ezt a kollégák nem tudják elárulni nektek, a mai mesterséges intelligenciáknak ez a belső magja, csak ők még ezt nem tudják. Ha ezt logikába átírjuk, jó? Ezt írják tautológiának. És ez az a holomátrix elmélet, ami az összes emberi tudatok által felfogott, megélt, a benne húzódó tudás, információt, megértést az elmúlt 10 000 évben, most ebben a pillanatig hordozott tudásmennyiséget, tehát bele tudjuk, csomagolni ebbe a kettő egyenletbe. És ezt neveztém én el, ugye holografikus, vagy teljességet hordozó, csak tisztán információ jellegű, itt már csak információ van mindenről, tehát a tudat egyik legalapvetőbb természete, hogyha matematikailag értelmezni akarom. Ugye a tudatot meg szeretném tudni, hogy mi is. Ugye észlelés, ami információt jelent, információ észlelés és feldolgozás, és hogy kiderül, hogy ebben az egyik legfontosabb eszközt, ami ilyen szerkezetű, ezt így úgy, hogy emberi idegrendszer, azt ugye hol kaptuk az anyagi gépezeten keresztül, és ehhez pedig hozzá tud csatlakozni, és vele egy lényegű az, amit meg a létezés leglényegesebb belső eszenciájának érzékelünk, amit tehát végre is meglátott, de így még ő nem tudta leírni, csak érezte, hogy valahogy ezt meg kellene írni. Na hát itt van, amit ők kerestek, amit Einstein keresett. Ez leírja, hogy hogyan gondolkodunk, ez meg leírja, hogy mi teszi ezt lehetővé. A fizikai agy, a benne lévő összes minden alkotóelemmel, amiket itt mutattam nektek, ezek a részecskéken minden, ez az egyenlet, ez azt mondja, hogy az megmondja az elmének, hogy hogyan gondolkodjon, az elme pedig megmondja az agyamnak, hogy milyen aktivitást végezzen. Ez az egyenlet ezt írja le. Mit ír le? Amit ebben a pillanatban, bocsánat, jaj, nem akartok meg, amit ebben a pillanatban tapasztaltok. A fizikai agyatok lehetővé teszi, hogy halljátok, érzékeljétek gondolat szintjén, amit most mondok, tudatosan fel tudjátok fogni, és az a történés pedig meg tudja mondani, és egy lökés hullámot ad a ti gondolatotok érzéseikkel egyébként, mint nekem gyerekkoromban az gondolatok, hogy mit csinálja ez fizikailag, milyen formát legyen fel. És ez az a végső egyenlet, ami meg tudja mutatni, hogy az anyag miért olyan, ami, és hogy mi teszi azt lehetővé, hogy olyan legyen, ami. És ez a legmodernebb, ugye, ilyen értelemben értelmezési, tehát ma már az agynak, ez lesz majd a valódi öntudatra ébredt, majd jövőbeli, már nem mesterséges intelligencia, hanem intelligens, akár rendszereknek, tehát az új tudomány ága, ami most formálódik.
Ezt csak azért fűztem bele, mert itt látjátok, amit ma csinálnak a fiúk, pontosabban ezt még nem tudják, ők most ezt csinálják, és ennek semmi köze még az intelligenciához, ez csak egy ilyen nagyon kezdetleges gyors információ feldolgozási képesség. Jó, ezt csak azért fűzöm hozzá, nem kell betolni tehát a mesterséges intelligenciára, jó? Tehát nem fog elvenni tőletek semmit, mert semmit nem tud abban, amit csinál. Csak azt, amit belevittek, olyan létezők, akik még valamilyen szinten tudják, hogy mit csinálnak, de elárulom nektek, hogy ők se tudják, hogy mit csinálják, mert ahhoz ezt kéne megérteni. Ez pedig, amikor elküldtem a Google két vezető matematikusának, azt mondták, hogy látják, hogy mi van ideírva, de nem tudják felfogni. Figyeljetek a szavaimra. Látják, hogy mi van odaírva, azt ők is tanulták, de ezt ők nem tudják felfogni. És akkor én tudtam, hogy jó, akkor megyünk tovább. Jó? Tehát ezért nem kell megírni. Plusz a másik, mert ez magában hordoz azt a paradoxont, amit a mai matematikánk hordoz. Ez a matematika ezért nem teljes. Őt most nem hoztam, őt Kurt Gödelnek hívják, róla nagyon sok előadást tartottam, videóimat megtaláljátok, aki pont a matematikának ezt az alap úgymond önellentmondását feltárta, és azt mondta, hogy amíg ez így valahogy nem egyesül, ő is próbálta ezt meglépni a logika szintjén, csak ahhoz magasabb logikát kellett volna akkor is megalkotni. Abban most vagyunk, abban a helyzetben, hogy meg lehet alkotni. Ez a neve. Ugye a Matrix alapon Matrix logika, innen jön egyébként az én Matrix elméletemben is a Matrix szó, amit már láthatunk. Ugye, akik egy kicsit józanul beleéreztek ebbe, például Planknál is, ugye, hogy belelátott, hogy ez egy ilyen belső struktúrát hordozó, valami összetett dolog, amit matematikában az elvont értőképességben Matrixnak hívunk. És akkor a kérdés az, hogy amikor mindezt az ember így felfedezi, és a 30-50 év alatt a kínló gondolataim összeálltak egy válaszban, és tényleg visszatükrözik, hogy valóban mindent tudok. Nem én, hanem az a tudatosság, amit ez az egyenlet leír, ami én is vagyok, és ami minden létezésnek a forrása, minden létezőnek a forrása, minden létezőben a létezés lehetőségének, felfogó képességének, az értelmének a forrása. Tudtatok követni? Hogy akkor ebben én egyedül lettem volna, ezt csak most én láttam meg, mert mindenki más már végigkövettem, mindenki más ugye itt megakadt, akkor hol lehetne ezt megkeresni, és ekkor találkoztam ezzel. És ugye ezt a struktúrát, hogy a védikus tudomány így struktúrálható, pedig az életemben egyik legfontosabb után egyesítő szerepet betöltő létező, akit úgy hívnak, hogy Maharishi Mahesh Yogi, képet most nem tettem ide, már sok más videóban benne van. Ő az, aki a védikus tudást a tudomány és a tudat egyesítésével, amit ő elvégzett, ugye újra struktúrálja, és megmutatja, hogy a tudatban, amit az előbb én is mutattam, a hármas minőségek, megfigyelés tárgya, megfigyelés volta, maga a megfigyelő, ami már a kvantummechanikában tükröződik. Ha így ebben a szervező erőben ránézek, akkor az egész védikus tudás belső szerkezete önmagát feltárja, és önmagát kicsomagolja olyan igazságokba, amit az előbb idéztem nektek, azokban a kinyilatkoztatásokban. Ez az önmagát értő értelem önkifejezett definíciói. Tudtátok most követni? Ami a tudat rejtett titkos természete, és amit, hogyha elhelyezünk ugye az én modellem révén, amit a matematika, ahol újra felfedezett védikus matematika, tehát megmutat, egy ilyen szép egyesített mátrixban lehet megfogalmazni. Ez ugyanaz, amit itt látjuk. Tehát ez. Mutatom. Felfogás tárgya, ami majd felfogható, a folyamat, amin keresztül felfogható, és ez a három mindig egyben van. Ezt hordozza ez. A három az mindig egy. És ezért neveztem a védikus tudat mátrixnak. És ebben nagyon szépen minden egyből megvilágosodik, hogy valóban a létezésnek, a tudatnak szintjei vannak, és az ott felfogható, tapasztalati, felfogható, érthető struktúrái, ez maga a tudás, ami a tudat
természete a saját intelligens felfogó képességével. És a Véda szanszkritul ezt jelenti. Önértelmezett tudás. Önmagán kívül nem igényel semmi mást. És azért nem őrizték meg a védikus matematikát, mert a védikus matematikához nem kell matematikus. Figyeljetek? És nem kell neki én. Önmagától működik. Azt úgy lehet megtanulni, hogy már nem is kell megtanulni. Tudok nektek olyan műveletet mutatni, amit csak megnézitek, megmutatom, mit kell csinálni, és már önmagától működik. Tehát papíron persze azzal akartok számolni, én értem, meg kell hozzá, hogy kell kiszámolni. De maga az utasítás tartalmazza, hogy mit kell csinálni. És egyben azt is, hogy miért úgy kell csinálni. A felfogást. Mindent. Egy példát kérhetünk? Hát nem most. De ugye a nulla például, a nullát, hogy az miért 1/0, és miért úgy néz ki. De majd erről esetleg, ha lesz ennek folytatás, akkor a következőt megígérem, hogy jól hozok, jó? Csak ugye azért fontos ezt, hogy így lássátok, mert ugye Gödel ezt látta meg ugye a matematika teljesen alaptalan, hiányzó alapjaként, hogy pont ugye a matematikai önértelmező képesség hiányzik a matematikából, tehát hogy a matematikában ezáltal meg tudok fogalmazni olyan kijelentést, amit a matematika jelenlegi belső szerkezetén belül nem tudok bizonyítani. Oké? És akkor mondok egy ilyet, ami mindegyik ilyen burok, ezt nagyon sok előadásban el szoktam mondani, hogy ugyanez ezt úgy is hívják egyébként, hogy Gödel burok, a Möbius szalagot, aminek tehát itt nagyjából ez a matematikai formulája, és ez egy olyan magasabb rendű többdimenziós logika már, ami tehát meg tudja haladni a Gödel tételt. Mondok egy ilyen bizonyíthatatlan kijelentést, most figyeljetek, ez egy ilyen politikai szlogan is lehet, és ez lesz az záró mondatom. Jó? Minden magyar hazudik. Így van? Önmagam is magyar vagyok, tehát akkor most, amit kijelentettem, az mi lesz? Hazugság. De akkor, mivel hazudtam, a kijelentésen igaz, mert tényleg minden magyar hazudik. Most akkor igaz, vagy hamis? Értitek? Elkezd oszcillálni ebben a burokban. Ami, hogyha nem bontjátok szét, ami a klasszikus logika lesz, tehát ha nem lehet szétvágni, akkor ennek az igazságtartalmát nem lehet eldönteni, pedig igaz. De mégis hamis. Na ez minden matematikának a kiinduló pontja, amikor azt mondjuk, hogy axiomákból indulunk ki. Kijelenti Euklidész, hogy a pont létezik. Azt honnan tudod? Hát látom. De miért látod? Hát mert ott van. Ugyanoda adunk ki. És ha azt elfogadtad, na onnantól működik a geometria. De ki tudod a pontot? Mi a pont? Létezik? Nem létezik. Tehát önmagát definiáltak, érted a példát, hát ez az. Igen? Egy másodperc, jó? Szóval a lényeg, hogy ez lesz az álló gondolom, tehát igen, megtaláltam azt a tudásrendszert, ami ezt tökéletesen visszatükrözi, és ebben volt egy nagy segítő, és amiről kiderül, hölgyek, urak, hogy az emberiség legősibb tudása, sőt a korát sem tudjuk, honnan jön. Azt sem tudjuk, kik adták át, itt van velünk. És ez a neve, hogy Véda. És minden emberi civilizáció innen merít. De honnan jön? Hát honnan jön? Hát a létezésből, hát a tudatból, a lét önmagát kifejező valóságából. És akkor az záró gondolat az előadásomhoz, akkor mi a titok, amit már 8 évesen feltártam? A létezés tudatosságként sugárzódik ki, és a tudatosság pedig önmagát létezésként vetíti ki. Minden, ami létezik, tudatosságot sugároz ki, azért felfogható. A tudatosság pedig emiatt létezést vetít ki. Hát pont ezt mentem, hogy 8 évesen. Mentem valahová, sehová. De mégis egy jó jutott megtettem, és közben kicsomagoltam azt, amit már addig is tudtam. Belül valaki, ugye a Védán. És ugye ehhez van módszer, hát ez egy másik előadás lesz, igen, mert akkor a tudatnak van a saját önfelismerési folyamatában, saját természetes folyamata,
Ezzel együtt akkor azt is megtaláltam, ahogy Cseró barátom bemutatott, hogy ez a transzcendentális meditáció, amit magyarul nagyon egyszerűen úgy kéne fordítani igazából, hogy a túllépés meditációja. És sehol ne áll meg, mert a tudat minden réteg is, felfogható elemek is, és mégis azon túl. Tehát ha meg akarod tapasztalni, akkor egyszerre kell tapasztalni és túllépni. És ennek van a védikus tudásban ugye hagyománya, ez pedig a valódi természetes meditáció. És utána ezért választottam ezt az életutat, miután ezt a nagykört befutottam, hogy akkor inkább ezt tanítgatom nektek, és itt az én nagy tisztelet. Köszönöm.